mi itt egy sablon workshopot csinálunk, az emberek fújkálhatnak, pólóra, falra, stb. Mi igazából ilyen utcaművészettel kezdtük mindketten a Gergővel, és ezen át ismerjük egymást, és ez most már itt a harmadik év. Tehát annyi a lényeg, az ingyen van, mindenki leülhet, rajzolgathat, és utána a sablonnál alakítjuk, segítünk nekik, és felfújhatja. Az idén kaptuk ezt a nagyon szép falat itt mögöttünk, amit csodálatosan kidíszítünk a harmadik nap végére vélhetően. A stencil vagy a sablon egy olyan technika, amivel hihetetlenül egyszerűen gyakorlatilag nyomtatni lehet. Tehát, én általában, meg hát a Gergő is, tehát mi számítógépen tervezzük meg a dolgokat, és utána vágjuk ki őket, és alakítjuk át, de azok egy komplexebb forma. Így gyakorlatilag bármi, amit leül az ember és megrajzol, az nagyon-nagyon pici átalakítással úgynevezett hidakat kell hagyni a dologban, mert hogyha mondjuk csinálsz egy kört, és csak a körvonalát akarod kivágni, ha teljesen körbevágod, akkor ugye kiesik. Ezért kell úgynevezett hidakat hagyni, amik a belső részben tartják. Tehát igazából ennyi a technikája a dolognak. Nagyon sokat szoktak testre, az ugye mindig el kell mondanunk, hogy ez csak saját felelősségre, meg blablabla, nem éppen bőrbarát a kanna, mint olyan, tehát mondjuk ez akrilfesték, tehát instant rákot nem okoz a dolog, de jót sem feltétlenül tesz, de testre nagyon sokan szoktak, ugye hát Sziget itt annyira a higiéniai szempontok nem feltétlenül az elsődlegesek. Pólóra is szoktak, az idén úgy megy a dolog, hogy aki profin akar pólót csinálni, tehát ilyet, rendes textilfestéket, az vesz hozzá egy üres pólót és megcsináljuk, de ha hoznak saját pólót, arra is felfújjuk a sablonokat, de arra csak fújjuk, az egy idő után kijön azért. Amúgy pedig hát erre a falra úgy nagyon szétvinni nem szokták, mert kannát nem adunk oda, tehát nincs mivel fújkálniuk máshol. Úgyhogy igazából így a workshop megmarad ezeken a felületeken.